Hogyan is működik egy 4 ütemi motor? Most alapokban elmondom neked, igazából jó bonyolult, de most így az alapjait vegyük át. Ha meg esetleg tudod, hogy működik, akkor is maradj itt, és ezzel támogass engem. A neve is mutatja, 4 ütem, első ütem, benzin-levegő keverék. Beszívódik a motorban, mert lemegy a dugattyú, vákuum keletkezik, kinyílik a beszívószelep. Bemegy a benzin-levegő keverék a porlasztóból. A porlasztóról is lesz majd videó, de az most más, mindegy. Majd írjátok le, hogy legyen-e vagy nem. Második ütemnek föltolja, össze kompresszálja, és lesz egy sűrített benzin-levegő keverék. Wow. Igen, ugye ez tök gyúlékony, ott van fönn a gyújtógyertya. Harmadik ütem, szikrázik, berobban ez az egész, lelöki a dugattyút. Ez hajtja majd az autókat, mert ugye lemegy, rá van kötve a főtengerre, főtengely váltóra, papara, minden, és összességében a kerekekre, és az löki előre az autót. Na igen. Berobban, aztán följön, és a maradék égésterméket, ami ott van, kinyílik a kibufogószelep, föltolja, fölmegy a dugattyú, föltolja ezeket a gázokat, és kimegy a kibufogón. Ha fehér füst jön a kibufogótokból, vagy ilyen kékes, fehéres akkor az azért van, mert olaj valahogy a motorból bekerül az égéstérbe, ami ott elég, és ennek lesz ilyen fehéres, kékes füstje, ami ugye majd ki fog menni. Úgyhogy azzal majd érdemes lenne valamit kezdeni. Nem tudom, megrugdosni egy kicsit a motort, ilyesmi nem szokott működni. Néha. Nagyon néha. Szóval, igazából összességében ennyi. Még túl lehet bonyolítani, van még minden, hogy hogyan van ez pontosan. Mert hány szelep van, ilyesmi, mindegy. Egyelőre ennyi. Majd írjátok meg, hogyha legyen ebből bővebb videó, vagy ilyesmi, vagy miről legyen még. Én új csatorna, ugye tervezek még ilyen autószpotolós vlogot is esetleg, vagy ilyesmit. Úgyhogy, ja. No. Addig is. Sziasztok.